20 óra 30 perckor kapta a riasztást a vízimentők magyarországi szakszolgálata az Zala megyei katasztrófavédelmi igazgatóságtól, hogy Csestregi tóban eltűnt egy 20 éves fiatal férfi. A kiérkezés van 22:30 környékén lehetett. A Balatonról érkeztünk, és itt a helyi tűzoltóság, tehát a lenti tűzoltóság és a nagykanizsai tűzoltóság volt kint a helyszínen. Az ő hajójukat használva tudtuk a szonárunkat fölrakni. Menet közben azért cseréltünk egy szoftver frissített, jobb minőségű szonára, és ezt követően egy pár percen belül megtaláltuk az eltűnt férfi holttestét, és a búvárunk kiemelte. A feladatot gyakorlatilag így végrehajtottuk.